pillanat. Hát egy kicsit... Jó, kezdhetünk! Most? Most? Most. Most, hát kezdje már el! York napsütése. Rossz kedvünk telé tündöklő nyárrá változott. Családunkról már elvonult a költ, és alámerült az óceán. Jó, köszönöm neked! Elég ezt, köszönöm! Vissza dikció! Csak sajnos nem érzem az előadásában a rosszülött sóvágó vágyát, hogy király lehessen. Ah. Nem is tudtam, hogy harmadik riádnak voltak ausztrál érdekeltségei. Döntése tehát? Folytassa, amit eddig csinált, remélem nagyon sok örömet talál még a munkájába. Kérem a következőt! Ebben a... Bocsánat. Kezdve úr. Ebben a... nehéz órában... Ha úgy érzi, hogy megadta tartsa a szünetet és mondogassa magába azt, Isten úrt a király, Isten úrt a király. Ezt mondogatom el egyfolytában, de úgy tűnik, hogy senki sem hallja oda fent. A hosszú szünetek még ünnepélyesebbé teszik ezeket a pillanatokat. Ha ez így van, akkor én vagyok a legünnepélyesebb király, aki csak létezik. Lajon elérve képtelen vagyok. Azt mondja, hogy az a hivatásom, hogy király legyek. De hol hatalmak? Vajon alakíthatok-e kormányt egymagam? Vajon választhatok-e miniszterelnököt egymagam? Vethetek-e ki adót? A hadat üzenhetek-e? Egyiket se tehetem. Mégis én vagyok a legnagyobb tekintély. És hogy miért? Mert a nemzet polgárai hisznek abban, hogy ha én beszélek hozzájuk, azt az ő érdekükben teszem. Csak hogy én nem tudok beszélni. Kezdjük újra. Ebben a nehéz órában. Ebben a nehéz órában. Folytassa. Az emmel mindig küzdködöm. Fusson rá erre a szóra és sorakoztassa föl utána az összes többit. Ebben a nehéz órában mennél részt tehessetik, nem oldunk történelmében. Ebben a nehéz órában, melynél részt tehessett, ám még nem volt honunk történetében. Országaink minden polgárának küldöm ezt a szerepet. Éljenek bár itthon vagy a tengeren túl. Szépszvári szívem! Megnéből szólok valamennyiükhöz, egytől egy kis magában azt, bassza meg, bassza meg! Fogadják szavaink úr, mint hallgatok a sokban érni, és úgy beszélnénk, hogy hozzá... Tessék! Elazítja te, testnek is a lelket! Mi ezzel így szeret? Keringő? A skoldudát jobban kedvelem. Skolduda. Nem baj, táncoljunk! 1, 2, 3